Érzékeli a játék. De szerintem ez látszódik is. Amiatt nem kell aggódnom, hogy kiukod. Tikusan olyankor azt hiszem az úgy van. Akkor nincs play-lock. Talán úgy emlékszem, hogy ez így volt. Fú, a Zico! Hülye vagy? Ennyiben jobb, mint a Pogba. Puff! Osztok! Nem volna kedved esetleg? Van kedve! Van kedve! Ott az Lapanollo! A csámpás lábú ennek a játéknak. Nem szeretne engem segíteni egy kicsit sem. Hopp. Hopp. És fel. Úgy. Van egy ilyen gólöröm, és nekem ez egyik kedvenc. Ember, ez mi?